Spoštovane občanke in občani občine Dobrovnik, spoštovani vsi poslovni partnerji in vsi tisti, ki podpirate našo dvojezično občino Dobrovnik v svojem razvoju, v svojem delu, v svojem ustvarjanju. Najlepša hvala vsem, predvsem vam, spoštovane občanke in občani, ki čuvate svoje zdravje, ki čuvate zdravje svojih najbližjih in da skupaj resnično poskušamo vse narediti, da bomo tudi jutri zdravi. Vsem ob teh božičnih in novoletnih praznikih želim vse dobro. Imejte srečen in vesel božič in srečno novo leto stopimo vsi skupaj zdravi. Srečno v 2021. Vsi, vsakemu posebej, srečno. Tisztelt Dobronak község polgárai! A Dobronaki Magyar Önkormányzati Nemzeti Közösség nevében szeretném megköszönni mindenkinek az évi közreműködést. Szeretnék a közösségünknek, a községünknek gratulálni az ünnep alkalmából, és szeretnék ez különleges évben, amiben most vagyunk, egy kicsit elmélkedve, mindenki magába szállva, amit hozott ez a helyzet ránk, hogy mindenki rádöbbent, hogy mindenki fontos a közösségnek. És ezért szeretném az új évre is ezt kívánni, hogy mindenki egymásra, magára gondoljon, segítsünk egymáson, és az új év hozzon nekünk egészséget. Mindenkinek meghitt, békés, szép, jó karácsonyt kívánok!